Szia, Betty! Megpróbálom másképp is bemutatni, vagy érthetővé tenni, hogy mit szeretnék mondani, mutatni. Itt talán érthetőbb. Itt a Google Earth. Itt elmentettem mappába azt a helyet, amit elsőre szeretnék megmutatni. Remélem meg is nyitja. Most nem tudom, miért nem indul. Egy kicsit bénázok itten, de majd csak összejön. Glenariffot nekem miért nem mutatod meg? Itt van, basszus. Na, indulj el. Végre. Talán a gépem nem bír sok megnyitást, ami meg van nyitva egyszerre. De majd csak oda megy rá szép lassan. Mert ha megnyílna rendesen, akkor itt azért mondanák egy pár dolgot. Hát igen. Lehetséges, hogy veszem föl közben videóval is, az a baj, hogy neki azért van így belassulva. Hát akkor közben iszunk egyet, addig minden itten dolgozik. Egészség! Na találd már meg! Itt van. Na most ővele az egy jó ezzel a programmal, hogy itt alul látszik a pozíció, amit be lehet ütni a GPS-be. Az egész gomba lehet nagyítani. És még jobban pontosítani. Igazán egy picit félre sikerült a jelzés, mert ide kell, hogy menjünk. Erre a részre, ez a parkoló. Ide kell, hogy érkezzé. Itt a nagyon fontos érkezéshez, hogy ezen az A43-as úton fogsz jönni. Ezen jó, el kell menni elég sokáig, egészen idáig el kell jönni, ahol ilyen éles kanyarban lehet lefordulni, vagy erre az útra, és akkor fogsz visszafele jönni. Ezt mondjuk elég könnyű észrevenni, mert itt egy barna tábla van kint, azt hiszem ide kirakva, Glenariff, vagy valami ilyesmi van ráírva. Ezen az úton bejössz egyenesen, itt megint csak hát egyenesen, nem éles kanyarba visszafordulva, és innen még már nem lehet eltéveszteni. Na most itt ami érdekes, vagy érdekes lehet. Itt van egy ilyen vendéglő, ugye itt leparkolsz valahol, nemrég találsz helyet is, és itt a vendéglő mellett el lehet jönni, itt van egy pár lépcső, innen már látni fogod, hogy itt van egy vizesés. Itt lesz egy híd, azon átjössz, itt le tudsz jönni a vizeséshez, lehet csodálkozni, fényképezni, ez az. Utána visszajössz a vizeséstől a híd felé, még nem mész rá a hídra, följöhetsz a vizesésnek a tetejére, és megnézheted föntről is. Innen kezdve tovább egy ilyen gyalogos túra van, meg ilyesmi, arra különösebben nem érdemes elmenni, mert az csak sportnak jó, nagyon sok látnivaló nincsen. Utána visszamész a fahídon, és az épülettől erre elmész balra. Elég sokáig lehet menni, ami érdekes, meg szép. Ez nem jól látszik, de egészen följössz majd valameddig, hát kb. Valahova idáig. Itt lesz a nagy vizesés, ami magas, nem túl széles. A vizesést elhagyva lépcsők vannak fölfele. A lépcsőkön megéri fölmenni a kilátásért, és szintén el tudsz lenni a vizesésnek a tetejéhez. Viszont onnan már tovább nem érdemes menni, mert csak a sima
folyó, vagy patak, vagy minek nevezzem, az van. Erdei kirándulást megér, még hátrában egy tavat is találsz, de ez is elég hosszú program. Innen visszamész, és a parkolóból a visszafele úton, csak egy darabig menjél visszafele úton, tehát innen jöttél be, és erre menjél lefele egyenesen, egészen addig, míg a tengerpartig nem érsz. Utána majd beszélünk róla, hogy mit, merre, meg hogyan a továbbiakban, hogy merre akarsz menni. Most megmutatnám azt, hogyha ezt a helyet beütöd a Google-t, mert ide hiába van útvonaltervező írva, nekem nem tervezi meg az utat. Itt van az útvonaltervező, de nekem nem tervezi meg valahogy. Akkor innen, hogyha elmegyünk a Google térképbe, hogy beírtam a te címedet, innen, ha beírom azt, hogy elsőben nem írok be semmit, tehát be van a te címed írva, leveszem kicsire a térképet, nem ennyire. És az előbbi térkép alapján, a Google térkép alapján meg tudod keresni a helyet, hogy hova akarunk menni. Azt mondja, hogy Béli Menő, Glenarm, itt lesz ebbe az erdőbe. Bizonytalan van. Forest, nem. Benari Forest, ez az. Most ha itt jó kinagyítom, akkor az előbbiek alapján megkeresem azt, hogy hol ez a parkoló. Na most ugye itt jól látszik, hogy ezen az úton fogsz jönni a 43-ason, ez az, amit mondtam, hogy ide el kell egészen menni idáig, ahol le lehet majd fordulni és visszajönni, és itt a parkoló. Itt lesz a parkoló, még jobban nagyítok, hogy egészen pontosítani lehessen. Még nagyítunk rajta. Innen már látjuk a parkoló. Rámegyek az egérre a parkolóra, és a jobb egér gombot megnyomom. Akkor ez fog előjönni. Azt jelölöm be, hogy útvonal ide. Bal egér gombba rákattintok, és ő betette már ide. Most innen kezdve kérem az útvonal tervezést. Útvonal tervezése, és ő innen kezdve nekünk betervezte az egészet. Itt leírja teljesen mindent, hogy merre, hol fordulja, stb. És itt kiszámolja az üzemanyag költséget is, ez általában elég pontos, tehát ezzel lehet kalkulálni. Na most, ha így meg vagy vele, akkor ugye itt megint lehet nagyítani az útvonalon egyszer, teljesen ki lehet nagyítani. A másik az, hogy felkínál több útvonalat is, van egy kicsit rövidebb, vagy egy perccel hosszabb, van egy még hosszabb, de az lehet, hogy gyorsabb, nem gyorsabb, az se semmivel se. Tehát én maradnák enni, majd erre szoktam járni végül is oda. És még erről a térképről annyit itten, hogy itt bármit, hogyha kíváncsi vagy rá, valahova rámész, akkor ő ott neked megmutatja, hogy éppen hol vagy. Itt kérheted az emberkét, hogy vigyen oda, és megmutatja azt a részt neked, elvileg. Mondom, most lehet, hogy a videó is megy, és az a baja nekik a felvétel. De itt van, most már lassan be is jön. És akkor látod azt, hogy hol vagyunk az úton, merre haladunk az emberkével, és itt lehet lépni, hogy hova akarsz. Ja, lépne ő, csak majd neked menni fog, ha próbálod, hogy gyakorlod. Körbe lehet nézni, hogy mit látsz, honnan jössz, stb. Tehát mindent megmutat végül is. Erről sokat nem dumálok, a Google Earth-ön el fogom küldeni a
koordinátákat, meg megjelölöm a helyeket, és akkor te ezzel a Google útvonal tervezővel meg tudod tervezni, hogyha akarod. Időt számol, mérföldet számol, ennyiből jó, és annyiból meg nem tudom elküldeni a konkrét úti tervet. Viszont a Google Earth-től meg akkor meg tudod nézni pontosan, és meg be tudod írni a kis GPS-edbe, és akkor oda fog vinni, ahova akarod, csak ne felejtsd el a pontos neveket mellé írni, hogy melyik koordinátához milyen név tartozik, és hova akarsz menni. Na akkor erről ennyit. Elmegyünk vissza a Google Earth-re. Itt most egy kicsit kicsinyítünk, ha jól megy. Tehát ezt elmagyaráztam, ezt a részt. Innen lemenni a tengerpartra az nem túl sok, se kilométerbe, se időbe, tehát innentől akkor ezen az úton menni le a tengerpartra, itt egy homokos tengerpart, nagy látnivalót ott kimondottan nincsen, de itt az úton lefele, mint látod itt a képen, itt egy elég komoly hegy van, meg ővele szembe is, ha fölnézöl erre a hegyre majd. Itt van valahol egy vizesés, egy jó nagy vizesés, de csak erről az útról látszik. Ha ezen az úton mész, akkor nem látod. Erről az útról lehet látni viszont. Na most innen tovább, ha a Glenarba akarsz menni, ami rövidebb út volna, akkor erre kijössz erre a főútra, és itt nincs semmi különleges, csak jössz ezen a főúton. Érdekes táj, főleg ez a része neki, itt meg lehet állni, körül lehet nézni, akár de hegyre is följöhetsz egy darabig, kicsit körül nézni, az is megéri. A főúton csak jössz állandóan főúton, és egyszer csak be fogsz érkezni Glenarmba. Egy kis aranyos kis, hát én inkább fogcskát mondanám, mint városnak. Van neki egy kastélya körül talált kertje, meg egy kis érdekes belváros. A kastélyba különösebben nem lehet bemenni, nyáron néha be lehet menni, nem tudom pontosan hogyan van. Van egy turisztikai információ, ott mindent meg lehet kérdezni. A kastély, vagy a falval körülvett kertet még mindenképpen meg kell nézni, mert igaz, hogy 5 fontra belépő, de nagyon megéri, főleg ilyenkor gondolom még több világban, amikor mi voltunk. Ez az egész, hogyha mondjuk megállsz még itt fönt is a tengerparton, meg esetleg egy kicsit följössz a hegyre is, lenézni, meg körülnézni Szanaszerteszét, szerintem ez egy, hogy is mondjam, a vizesésnél el lehet lenni egy 2 órát legalább, tengerparton is egy kicsit el vagytok fönn a hegyen is, meg a Glenarm kastély környéken, meg a kert. Hát ez egy jó 5-6 órás program, plusz az utazás, mert jó 8-9 órába belefér, attól függ, hogy hol mennyit töltötök. Most nem tudom, hogy ezek után adjak-e kimondottan pozíciókat, ezeket te is meg tudod mind nézni és határozni, most már teljesen Google-t letöltötted. Ez a rövidebbik program esetleg. Ha a hosszabbik utat választod, akkor is lemegyek itt a tengerpartra, ide, már itt egy megéri megnézni. És innentől pedig eljövünk Kózentálnak, vagy hogy kell mondani, Kózendal, és Kózendalból eljövünk ide föl a betűti, még ha kéne itt talán, még látnám is, hogy hova akarok menni. Kicsit már nem tudom
parkolóval, ez mutatom, és pont itt van egy kanyar, amikor rávész a hídra. Nem baj, ha rámentél, mert akkor visszafordulsz, de ebbe a parkolóba kéne megállni, itt. Megpróbálni ezt megjelölni. Hogy kezd megjelölni? Itt maradjon. Ezt mondja, hogy fáj. Szerkesztés. Méret. Eszközök. Hozzáadás. Pakrutanás. Fotó. Pedig jelző. Úgy van, és akkor ezt. Hát most nem tudom, miért oda jelöli. Mindegy. Azért megjelölöm. Itt látszik mellett a parkoló. És akkor beírjuk azt, hogy tus jön. És akkor már itt is van én nekem a szélén, bármikor elő tudom menni. Már csak akkor folytatom. Tehát itt ebbe a parkolóban megálltok. Eddig lehet ellátni hirtelen, itt a házattól másfél nem lát. Ide el kell jönni, és itt megkerülve itt a ház sarkánál, itt van a két trafóház. A két trafóház között el lehet jönni gyalogosan. Itt rendkívül érdekes a tengerpart, nagy kavicsok vannak, a betonvonal, természetes betonnak tűnik inkább, és itt van két barlang. Hát ez is megír egy erős félórás nézelődést. Érdekes és szép, és ebből a parkolóból, innen ha elnézünk majd errefele, akkor innen nagyon szépen látszik ez a rész, meg az a rész, amerre majd tovább kéne menni, ez az út. Ez most minden föntről nem így néz ki, de megpróbálom hogy fektetem én ezt el. Hogy el tudom fektetni. Nem. Nem akarom forgatni. Ja, így tudom elfektetni, vagy ha ő is akarja. De szépen be lehet látni. Ez egy kicsit nem egy olyan jó kép, de szóval szép ez a rész ittem. Kilépés a talajmenti nézetből, kilépünk a talajmenti nézetből. És innen a következő állomás, ami nagyon szép úton megy, ez az egész nagyon gyönyörű út ittem. Az Torhead lenne, ami itt van. És Torheadre, most miért kicsi lesz? Torheadre ide lehet eljönni, ebbe a parkolóba, és innen gyalog kell ide főmászni ehhez az épülethez. Ez valami erős, nem tudom mi volt. Itt lent van egy gyönyörű kis halászházikó kikötővel, meg erről, és nagyon jó körbe lehet nézni, ez is elég jó magasan van. És innen már el lehet nézni be Bailey Castle-ba. Ezt mondja, megjelöljük ezt is, ezt a helyet. Hát most én próbáltam a parkolóra rámenni, nem tudom, hogy oda fog-e menni. Azt mondja, hogyan csináltuk az előbb megjelölést, helyjelző. Így van, és akkor megyünk azt, hogy Torhead. És akkor nem oda teszi, de hát innen meg lehet majd találni pontosan a pontos koordinátákat. Úgy van, akkor megyünk gyorsan tovább. Nem megyünk kicsibe. Amit írtam, Bailey Castle-ba bemenni
És itt a nagyon gyönyörű hely, mint látszik, azért elég magas szikla, ott az árnyéka neki, de itt az a probléma, hogy csak eddig lehet eljönni kocsival, és nagyon sokat kell gyalogolni erre befele, nagyon sokszor sárba, meg ilyesmibe, nagyon macerás, nem ajánlom, de különben nagyon szép. Akkor eljövünk Béli-Kaszléba, itt a Guzentál Roadról fogunk beérkezni Béli-Kaszléba, itt látjuk a kikötőt, ha érdekes, meg lehet nézni, nem van túl nagy szám, itt van egy hegy, melyre elgyalogoltunk, az se nagyon különösebben érdekes. Itt át lehet menni hajóval szigetre, mit tudom én, fél óránként van járat arra a szigetre, kocsival, stb. Gyalogosan, egy egész napos program volna, soha nem volt, meg különösebben sok minden dolgot nem láttam róla, hogy annyira megérte volna. Na most, ha Béli-Kaszle különösebben a város, hát nekem nem voltam elkövetve különösebben, nem nagy látnivaló, viszont ha eljövünk Béli-Kaszléból kifele, akkor itt a következő pont, ez a parkoló. Hát most én megpróbálom a parkolót megfogni, nem tudom, hogy azt fogja el meg. Ezt is elmentjük. Ő lesz a Kingbáni Kaszle. Hát most se a parkolóba tette jelet. Na mindegy, de azért már lehet látni. Itt a parkolóban meg kell állni, itt le kell menni. Itt nagyon szépen látszik minden, innen föntről már elég jó magasan vagyunk. Itt van abban egy barlang, amit én nem tudtam eddig megközelíteni. Igazán mégis még csak egyszer voltam ottan. Itt le kell menni, nem is tudom, 180 valahány lépcsőn. Ide ki lehet jönni. Itt van egy öreg kastélymaradvány. Itt gyönyörűen látszik az egész félsziget alatt van egy barlang, ami átmegy a másik oldal, tehát átjárható volna elvileg. Itt van egy olyan pont, ami jó magas, meg körül lehet nézni, meg érdekes, meg ilyesmi. Mondjuk ez a távolság, ez nem sok, ez 150-200 méter. Itt gyönyörű nagy hullámokat láttunk, itt főfele hatalmas a hegy lentről nézve, itt is van egy vizesés, meg azt hiszem, hogy itt is van egy vizesés. És akkor innen kezdve volna az, hogy itt be kell írni a GPS-be, hogy akkor irány haza. Legrövidebb buton vagy ilyesmi, innen legegyszerűbben majd megmutatja, nem is tudom, mert ugye én nem Dunganon fele megyek innen haza, én Kungston felé szoktam innen menni, Balintújban már nem kell menni, ugye látszik ez az egész, hogy ki vagyunk jelölve, hogy miket jelöltünk be, és akkor Dunganon nem is jelölik, csak majd jobban. Ahol van Dunganon? Greencastle, Cookstone, de még lejjebb, bocsánat. Ugye itt van Dunganon. Itt van Dunganon. Hát az egy elég jó kis kör. Hát remélem, hogy tudtam valamit segíteni, meg érthető. Ha valami nem érthető, vagy ilyesmi, akkor bátran írja, és akkor még segítek benne. Képeket szándékosan nem akarok annyira küldeni, mert akkor elveszti a felfedezésnek az erejét, vagy a hatását, vagy ilyesmi, vagy esetleg nem azt látjátok, vagy nem úgy látjátok, hogy én láttam, és akkor csalódás lesz, de reméljük, hogy jó lesz. Jó szórakozást! Sziasztok!